Sziasztok, üdvözlünk mindenkit! Elérkezett a nap, amikor ki fogjuk sorsolni a 3 Daddario gurkészletet a megosztók között a Facebook játékon. Egészen pontosan 81 ember osztotta meg ezt a bejegyzést, úgyhogy szép számmal gyűltek össze az emberek, mindenki szeretné Daddario gurkészletet. Igen, itt megjegyzem az elején, ugye volt egy olyan kis külön kitétel a játékban, hogy a legtöbbet megosztó garantáltan egy New York XL Daddario 10-es húrkészletnek a gazdája lesz. Ő Járosi László, gratulálunk neki. A következő 3 ember, azt most fog kiderülni, hogy kik azok, akik megnyerik a húrkészletet. Nézzük az elsőt. Az első ember ő Szűcs tanár úr. Szűcs tanár úr, neki majd eljutatjuk az iskolába a nyereményét. Bocsánat, közjegyző. Vigyázz a nevekre. 2. számú Kis Rihárd, az interneten Rihárd Kis néven volt egyessel, gratulálunk. És a harmadik, ő pedig legyen mondjuk, ő a kedvencünk volt. Abszolút kedvenc. A Trollmedve. Trollmedve, gratulálunk nektek a nyereményhez. Kövessetek minket Facebookon, illetve Instagramon, nézzetek meg a megújult honlapunkat. És hogyha bármi probléma van a hangszerrel, akkor hozzátok csak bátran. Sziasztok!